A Knight of the Seven Kingdoms sorozatról persze, hogy túlzó lenne kijelenteni, hogy ez a legjobb trónokharca sorozat, de túl messze sincs ez az állítás a valóságtól. És még sárkányok sem kellettek hozzá. Szevasztok, ez itt a Nerd csatorna, én Dani vagyok, és nézzük, mi milyen easter egg-eket, utalásokat és kapcsolódási pontokat találtunk az eredeti sorozattal, és hogyan illeszkedik Duncan és Egg története a nagy trónokharca lore-ba. Mielőtt elkezdjük, iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok rá a csengőcskére, hogy folytatni tudjuk a most megkezdett munkát, és hasonló elemzéseket készítsünk más sorozatokhoz is. Figyelem! Ez a videó rengeteg spoiler tartalmaz, csak annak javasoljuk a megnézését, aki már látta a sorozat első részét. A Knight of the Seven Kingdoms George R. R. Martin 1998-as novelláit vette alapul, sőt, egészen hülyen leköveti annak történetét, néhol betűre pontosan átemelve egész dialógusokat. 3 ilyen novella íródott, de 12 ilyen történet van meg vázlatosan. Abba talán nem kell részletesen belemenni, hogy hol játszódik ez a történet. Aki erre a videóra rákattintott, annak egyrészt hello, üdv a csatornán. Másrészt valószínűleg nem kell bemutatni Westeros világát, és valamennyire képben is van a sárkányokkal és a jégzombikkal kapcsolatban. A Knight of the Seven Kingdoms ebben a világban játszódik, azonban a trónokharca és a sárkányok háza sorozatokhoz képest egy sokkal földközelibb történetet mesél el. Kisember küzdelme a tróntermek, az intrikák és a grandiózus csaták világán túl. És pont ez az emberközeliség ad súlyt a történéseknek. De kezdjük egy kis történeti kitekintéssel. A sorozat Aegon Targaryen és a Vastrón elkészülte után, vagyis AC, After Conquest 209-ben játszódik. 78 évvel a sárkányok háza történései után, és úgy 90 évben az eredeti sorozat történései előtt. Szóval túl sok átfedés nincs a sorozatok között, de erről majd egy kicsit később. Ami viszont ennél fontosabb, hogy mostanra a Targaryenek fénye megkopott. A sárkányok elháziasodtak, Lost dragons were no larger than cats. míg nem, teljesen el nem tűntek, leszámítva ugye azt a bizonyos 3 tojást. Az első, Targaryenek okozta polgárháborúról mesél éppen eleget a sárkányok háza, de 12 évvel a mostani történet előtt volt egy második polgárháború is, amit Blackfire Rebellionként jegyeztek fel. Ez szerint Aegon the Unworthy a halála előtt nevére vette az összes házasságon kívül született gyerekét, így elég hamar sorban álltak a trónkövetelők, ami elég gyorsan, elég nagy káoszt okozott a birodalomban. Ebben a polgárháborúban már részt vett Arlan Pennytree, aki később magához vette fegyverhordozónak ennek a sorozatnak a főszereplőjét, Duncan. A hardcore rajongóknak amúgy ismerős lehet a Duncan the Tall név, kétszer is említik őt az eredeti sorozatban. Egyszer Bran ápolója az ágyhoz kötött Brannek, I could tell you about Sir Duncan the Tall. Those were always your favorites. másodszor pedig Joffrey fut bele a Book of Brothers olvasása közben, mi alatt apjával beszélget. Sir Duncan the Tall. 4 pages for Sir Duncan. He must have been quite a man. So they say. Na ennyi történeti kitekintés után lássuk magát a Knight of the Seven Kingdoms első részét. Egy domboldalon nyitunk, ahol Duncan a szakadó esőben ássa Arlan sírját, amit 3 ló néz végig. Thunder, Chestnut és Sweetfoot. Duncan azzal kezdi, hogy nem ismeri a hagyományokat, I don't know the right words. valamint, hogy sajnálja, hogy nincs ott egy Septon, aki a temetést megfelelően tudná intézni. Ought to be a septon here. A Septonok a trónok harca világának papjai, és úton útfélen találkozhattunk velük a korábbi sorozatokban, meg fogunk még itt is később. Duncan végig tisztelettel szólítja meg Arlant, még arról is elfogadással beszél, hogy a lovag egyébként nem bánt kesztyűskézzel vele, hiszen többször rendesen elverte. What you? Az ennek a pofonnak helyszínül szolgáló Maidenpool egyébként már szerepelt az eredeti sorozatban is. Arya hazudja azt Tywin Lannisternek, hogy idevalósi, amikor Harrenhalban pohárnokoskodik neki. Where are you from? Maidenpool, my lord. Duncan már ebben a jelenetben megmutatja nekünk, hogy még ha nem is a legélesebb kés a fiókban, a szíve a helyén van. És az apaként tisztelt és szeretett Arlan elvesztése őszinte fájdalmat okoz neki. Rögtön kiütközik a különbség közte és az olyan nagyházak között, mint a Lannister, a Baratheon vagy éppen a Targaryen, akiknek egy haláleset az utódlásról, az opportunisták lehetőségeiről szól. Eközben ő egy lassú, csendes jelenetben, ahol épp csak az esőt hallani, megsiratja azt, aki leginkább betöltötte az apa szerepét az ő életében. Ezt az egyszerű, de annál mélyebb érzést aztán egy mondatban össze is foglalja. I wish you didn't die, sir. Duncan magához veszi Arlan kardját, ami egyszerre arról is szól, hogy szegénységében nem engedheti meg magának, hogy tisztes temetést biztosítson a lovak számára,
és egyben szimbolikusan át is veszi a stafétát az öregtől, majd utolsó gesztusként megnyugtatja Arlánt, hogy jó gondját viseli majd a lovaknak. Éles váltással a következő jelenetben Duncan már előrefele tekint, és egyedüli társaiként a lovakkal beszéli meg a következő lépéseket. Amúgy ez a lovakkal beszélgetés, ami egyszerre szól a magányról és a társadalmon kívüliségről, visszatérő eleme lesz a sorozatnak. Eat like a king if I sold you 3. Elmondja nekik, hogy el is hathatná őket, egy ideig jól meg is élne, mielőtt újra kifogyna a pénzből. Arlan sírját látva, aztán jön az ötlet, hogy elmenjenek egy városba, 2 is említ. King's Landinget, a birodalom fővárosát, és Lannisportot, a Lannisterek városát, közvetlenül Castle Rock mellett. Felmerül benne, hogy belépne a City Watchba, King's Landing városi őrségébe. Ez az az elit fegyveres egység, akinek Daemon is tagja volt a Sárkányok házában, de az eredeti sorozatban is találkozhattunk velük például itt, meg egyébként ők fogják majd letartóztatni Ned Starkot is néhány évtizeddel később. Ahogy aztán az új szerepével ismerkedik Duncan, rögtön elhangzik a sorozat egyik legviccesebb mondata. Stop raping, sir! De ez túlmutat az egyszerű poénon, mert azt is bemutatja nekünk, hogy Duncan fejében milyen magasztos ideák és elképzelések vannak a lovagi életről, hiszen még egy ilyen durva, elképzelt szituációban is az első, a kellő tisztelet megadása. Amikor végleg eldöntő lovagnak áll, a háttérben elkezd épülni a sorozat ikonikus zenéje, amit azonban rögtön megtör egy nagyon is emberi pillanat, ami sokaknak kiverheti a biztosítékot, mégis elég érzékletesen bemutatja, hogy itt nem grandiózus, birodalmak sorsát meghatározó események lesznek, hanem egy nagyra nőtt kisember története, márpedig a kisembereknek néha kakkantaniuk is kell. Ahogy felszáll a lóra, láthatjuk Arlan viharvert pajzsát, ami egy szárnyas kelyhet ábrázol, és ezzel Duncan végleg felveszi a lovagi identitást, és elindul az Arlan által kitaposott ösvényen. Itt azért jegyezzük meg, hogy lovag valóban üthet lovaggá valaki mást, azonban erről egyenlőre egyetlen szó sem esett, de erre majd később visszatérünk. És akkor itt végre bejön a sorozat saját, sokkal egyszerűbb, sokkal kevésbé felcsicsázott főcíme, egy egyszerű felirat formájában, ami megint csak azt húzza alá, hogy mekkora a különbség között és az eredeti sorozatok között. Duncan később megérkezik egy fogadóba, ahol egy vézna, kopasz, kíváncsi kisfiú fogadja, akiről mindenki tudja, hogy ő lesz Egg, a sorozat másik főszereplője. De figyeljünk csak, mit mond arra, hogy ő a lovász fiú. You're the stable boy. Semmit. És arra, hogy el tudja ellátni a lovakat, hogyha akarná, meg tudná oldani. Duncan, miután rábízza a lovakat, betér a fogadóba, ahol egy rejtélyes figura alszik az asztalra borulva, a kocsmáros asszony pedig egy korsóból kiissza a maradékot, és azzal szolgálja ki Duncant, majd panaszkodik kicsit a lovagokra, és elmondja, hogy olyan torna még nem volt, ami, figyeljetek, a tojás árát befolyásolta volna. Miről is van itt szó valójában? Hogy a nemesek kastélyainak tornyaiban nem látszódnak a hétköznapi emberek megélhetési problémái, a háborúk és polgárháborúk után maradt nyomor pedig éppen úgy részét képezik Westeros világának, a sárkányok és a grandiózus csaták. Ezen a szinten a pénz, vagy éppen a tojás értéke nem csak absztrakt fogalom, hanem a mindennapi életben maradás eszköze. A részek faszi magához tér, és ezt mondja Duncannek. I dreamed of you. Az álmokról pedig tudjuk, hogy különösen nagy jelentőséggel bírnak a trónokharca világában. Álmot látott Daenerys a vastrónról, Jon Snow a farkasáról, és Bran Stark pedig egy csomó mindenről. Amikor ez a fura figura elmegy, egy Targaryen érmével fizet, láthatjátok rajta a háromfejű sárkány szimbólumát. A nő gyorsan, habozás nélkül zsebre is vágja a fizetőeszközt. Duncan az egyik ló hátán találja később Egget, aki éppen lovagosat játszik, és az Arlántól tanult nevelési módszerek szerint azonnal egy kiadós veréssel fenyeget meg. Egg fegyverhordozónak jelentkezik Duncan mellé a lovagi tornára, amit Duncan visszautasít némi szópárbajt követően. What, all knights look the same, do they? No, but they don't look like to you either. Amit a pimasz és éles eszű Egg nyer. Duncan tehát maga mögött hagyja a fiút, a táborba érve, aztán jön egy nagy halom easter egg, nézzük is őket sorban. A sátor tetején látható félhold valószínűleg az Erin ház jelképe, tudjátok, ez az a ház, ahol Catelyn Stark húga így hagyta el a sorozatot. Kapu fölött és az őrök köpenyén az Ashford család címere, ők szervezik az eseményt. Itt a villámos címer a Dondarrion házra utal, akik szintén megjelentek az eredeti sorozatban, de erről is majd egy kicsit később. Ez az oroszlánfej pedig a Lannister családhoz tartozik.
Duncan aztán egy pillanatra megáll a lovagi torna helyszíne előtt, valószínűleg életében először lát ilyet testközelből. Miután felmegy a játékmesterhez, gyerekekbe botlik, akik játék közben tudomást sem vesznek róla, ezzel is jelezve, hogy nem nézik lovagnak, és ezen a szinten túl nagy tiszteletre nem számíthat. A játékmester egy kis szivatás után elmondja, hogy ez, ahol most vannak, a Reach, ami az a régió, aminek a fővárosa Highgarden, a Tyrell ház birodalma. Az ő címerük egy rózsa, és innen származik majd Olenna Tyrell és Marjorie Tyler is az eredeti sorozatból. Itt aztán kiderül számára, hogy kevés lesz bemondani, hogy lovag, ezt bizonyítani is kell. Mert az elég nagy arcvesztéssel járna a nemes házaknak, ha valamelyikük vereséget szenvedne egy földönfutótól. Szóval kelleni fog valaki, aki kezeskedik érte, ami nem lesz egyszerű, mert senki nem látta, hogy Arlan lovaggá ütötte volna. Még mi is csak annyit láttunk, ahogy erről faggatja Arlan. Am I to be a knight one day, sir? As you are? Kifele menet aztán sokadjára beveri a fejét, amit így kommentál. Ebből is látszik, hogy Duncan számára szokatlanok ezek a kastélyok, hiszen ő a szabad éghez van szokva. Duncan, miközben a Dondarrion ház itt lévő tagját próbálja felkutatni, dolgozó lányokkal áll szóba, akik nekünk, nézőknek is elmagyarázzák, hogy mi is az a Hedge Knight, vagyis az olyan kóbor lovag, amilyen Duncan is. It's a hedge knight, ain't it? What? It's like a knight, but sadder. Nem tartozik semmilyen házhoz, megbízótól megbízóig jár, gyakran szabad ég alatt alszik, és úgy általában elég szomorú életet él. Duncan gyorsan meg is beszéli ezt az egyik lóval, I'm sad. miközben a háttérben látható a Beesbury ház címere. Velük a Sárkányok házában találkozhattunk, ahogy egyikük belenéz egy golyóba. Nem mellesleg feltűnik még a Baratheon család jellegzetes szarvasa is, ebből a házból származott Robert Baratheon, az eredeti sorozat királya, aki a Jaime Lannister által megölt őrült király helyébe lép, ebben a sorozatban pedig Lionel Baratheon kap majd nagyobb szerepet, akiről szintén volt már említés az eredeti sorozatban méghozzá itt, Lionel Baratheon Black the Fair. a Fossaway ház, akiknek a címere és úgy általában az egész identitása egy alma köré épül, gyakorlatozása közben kihívja Duncan, de ő ezt visszautasítja, ám így sem ússzuk meg almás hasonlat és áthallás nélkül. As you see, my cousin here is not ripe yet. I may not be right, but my cousin's rotten to the core. Amúgy már róluk is hallottunk az eredeti sorozatban egy nagyon rövid párbeszéd erejéig. Father says I have to marry Simon Fossaway. Duncan egy szilfánál talál aztán végre egy kis nyugodalmat a folyó partján, ahol tábort fel, fürdik, és ha jól értem, a ruháját is megpróbálja kimosni, még ha nem is túl eredményesen. Kicsit nyomorúságos, kicsit békés pár pillanat ez, itt végre a saját szemünkre is láthatjuk, mit is jelent a gyakorlatban Hedge Knightnak lenni. A következő jelenetben Duncan egy ravatalozásba botlik, amiről elég hamar kiderül, hogy nem egy halott előtti tisztelgés része, hanem valószínűleg az egyik nemes perverziójának a kielégítésére készülnek, azzal, hogy a halottakat így küldik a túlvilágra, már többször találkozhattunk a Trónok harca világában. Joffreyt is így ravatalozták fel, ahogy Viserys Targaryent is. Duncan aztán itt végre a dolgozó lányok és emberségesebben beszélnek, Sorry, lad. We don't mean to mock you. amiből elég jól látszódik az ő társadalomban betöltött szerepe, hiszen sokáig még a lányok is leereszkedően szólnak hozzá. De aztán végül meglágyulnak, és mint az alsóbb társadalmi rétegbe tartozók, egymással horizontálisan beszélgetnek. Később a bábjáték során megismerjük Tensil Tútól karakterét, akibe Duncan egy másodperc alatt zúg bele. És aki Dornból származik, ez az a része a birodalomnak, ahonnan Pedro Pascal karaktere, Oberyn Martell származik, azt meg tudjuk, hogy az a történet hogyan végződött. Az előadás, amit bemutatnak, Sir Byron Swan története, aki fényesen csiszolta a pajzsát, hogy Rhaenyra Targaryen sárkánya ne lássa meg őt. Erről már korábban is hallottunk, Stannis Baratheon lánya, Shireen Baratheon mesél róla Davosnak, nézzétek! He polished his shield for a week so that it was like a mirror. Then he crouched behind it and crept forward, hoping the dragon would only see its own reflection. Az előadás egyébként azért is érdekes, mert a nézők többsége már sosem látott igazi, élő sárkányt, de már a színpadon sem úgy jelenítik meg őket, mint valami magasztos, legyőztetlen lény, ezzel is utalva a Targaryenek hanyatlására, hiszen korábban egy ilyen előadás egyenesen a trón elleni lázadást lett volna, de azért ez a tűzeffekt eléggé nagyon rendben van. Odakint Duncan újra találkozik Raymond Fossaway-jel, itt egyébként ugyanaz a dinamika ismétlődik meg, mint korábban a
Lányokkal a hétköznapi emberek sokkal szívesebben állnak ki egymás mellett, és vállalnak egymással közösséget. Baratheonok sátrát elég nehéz lenne nem észrevenni, hogy összes létező agancsot ráaggatták. Említsük is itt meg, hogy milyen elképesztő munkát végeztek a sorozaton, production design területén is, hiszen az egész tábort felépítették, sőt, ehhez a produkcióhoz még egy külön hidat is építettek, ami a folyón ível át. Odabent, javában zajlik már a buli, Duncan gyorsan rá is megy az ingyen kajára, és itt megismerhetjük Lionel Baratheont, és akit Laughingstone-nak neveznek merész, bohém életvitele és harci mentalitása miatt, meg persze azért, mert a Baratheon ház központjából, Storm's Ending kastélyából származik. Duncan megemlíti Raymondnak, hogy I thought he'd be bigger. mert a hétköznapi ember valahogy misztifikálja a nagyhatalmú hírességeket, nehezen tudja őket elképzelni, éppen olyan egyszerű, halandó embereknek, mint ő maga. Aztán egy rövid párbeszéd után, ahol elég hamar kiderül, hogy Duncannek semmi keresnivalója nincsen a vacsorán, megkapjuk az epizód egyértelműen legfelszabadultabb jelenetét, a táncjelenetet. De a hangulaton túl is van jelentősége ennek a jelenetnek, hiszen Lionel elég látványosan próbálja leuralni Duncant, és ezt a dinamikát azzal erősíti, hogy szószoros értelmében megpróbálja eltaposni Duncant, aki viszont nincs hozzászokva, hogy meg kellene hajolnia a nagyurak akarata előtt, ezért először reflexzerűen csak védekezik, majd vissza is tapos, de ekkor egy pillanatra látszik az arcán, hogy eszébe jut, mennyire végzetes lépés is lehetett az előbb. Lionelnek viszont imponál, hogy valaki nem csak bólogatni, és feltétel nélkül egyetérteni tud vele, így végül egy asztal mellett kötnek ki Duncan fején a Baratheon koronával, és itt egy-két igazán érdekes dolgot mond Lionel, amikor azt mondja, Within every man there are many men. ez a mondat egészen mást jelent számára és Duncan számára. Míg ő az elődeire utal, akiknek a nagyságához próbál ő felnőni, Duncannek ez inkább azt jelenti, hogy hiába, hogy még Hedge Knightnak sem elég jó, a benne lakozó lovag minden erkölcsével és moralitásával el akar törni a felszínre. Ezt a képet azonban hamar széttöri Lionel, amikor azt mondja, We have no chance. ez a reality check, és az, hogy még ebben az egyenlőséget sugárzó jelenetben is Duncannek kell töltenie Lionel poharába, elég kiózanítólag hat rá. Amikor pedig Lionel visszaveszi a koronát, egyértelművé teszi számára, hogy oké, most jól szórakoztak, de Lionel nem veszi őt annyira komolyan, hogy annak ellenére, hogy neki mindössze egy szavába kerülne, segítsen Duncannek. Amikor aztán elsétál, van egy érdekes apróság. Lionel a koronát beveri a csillárba éppen úgy, ahogy Duncan verte be a fejét az ajtókeretbe, ami itt utalhat arra, hogy Lionelt csak a korona teszi elég nagyjá ahhoz, hogy felérjen Duncan emberi nagyságához. Kint a táborban aztán találkozik Manfred Dondarionnal, aki felmenője annak a Sir Beric Dondarrionnak, akit többször hoztak vissza az élők közé a tűz segítségével az eredeti sorozatban. Manfred egyértelművé teszi Duncan számára, hogy hiába harcolt Arlan apja mellett korábban, ez őt nem hagyja meg, és nem fog kezeskedni érte a torna során. Duncan csalódottan visszatér a szilfához, ahol Egg már halat sütögetve várja, miután megetette a lovakat, kimosta a ruhákat, és mindent előkészített Duncan számára. Elbeszélgetnek kicsit a lovagokról azért, hogy Egg elsüthesse az epizód egyik legjobb mondatát. Sir Duncan the Tall. Never heard of him. Did you know every knight in the Seven Kingdoms then? The good ones. Végül Duncan magához veszi a fiút fegyverhordozónak a próba idejére, és mindenekelőtt megnyugtatja, hogy bár nem egy kényelmes dolog egy Hedge Knight fegyverhordozójának lenni, éhezni és fázni sosem fog, hiszen az őszintjén ezeknek a primer igényeknek a kielégítése sem egyértelmű, az viszont igen, hogy Duncan nem hagyná nélkülözni a fiút. Az epizód egy hulló csillaggal ér véget, ami a Trónok harca világában mindig különösen nagy jelentőséggel bír. Gondoljunk csak arra, hogy ilyet látott Daenerys Targaryen is, és Bran Stark is. Egg szerint ez jó szerencsét vetít előre, és elmondja, hogy a nemesek, akik sátorban és ágyban töltik az éjszakát, nem láthatják ezt az égi jelenséget. Duncan egy menetrendszerű veréssel fenyegetés után arra jut, hogy akkor ez a jó szerencse mind az övék lehet, és ezzel a gondolattal zárul az epizód. Mi ezeket az érdekességeket találtuk a Knight of the Seven Kingdoms első részében. Nektek hogy tetszett a sorozat? Kihagytunk valamit? Valamit rosszul tudunk? Írjátok meg kommentben, és ne felejtsetek el feliratkozni, hogy ilyen és ehhez hasonló videókat készítsünk más sorozatok epizódjairól is. Én Dani voltam, ez a Nerd csatorna, köszi, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb.